lányok, haló fiúk, szevasztok! A múltkor egy kicsit körülnéztünk a budapesti éjszakában, most ugyanezt megtettük az elmúlt éjjel Kecskeméten, illetve Nagykörösön. Elmenni mondjuk Kecskeméten egy hétvégi éjszakán. Véleményem szerint elsősorban diszkóban. Mikor kivel attól függ. Diszkó. Hogy érzitek magatokat? Most vagyunk itt végül először, de egy első belátásra nagyon jó. Nagyon csinosak a lányok. Nekem nagyon tetszik. Én itt ezen a helyen nagyon jól érzem magam. Nem ismerkedni jöttünk, inkább csak táncolni. Most kevesen vannak, az a baj. Mi az, ami jó itt? Minden, zene, minden, nagyon jó. Társaság? Szuper. Miért? Magyarázd. Jó a hangulat, és jó fickók vannak itt. Nincs sok gond a vendégekkel? Hát de, azért van. Szövődhetnek szerelmek egy ilyen helyen? Tartalmasabb kapcsolat. Végül is nekem még nem fordult elő. Nem leselkednek veszélyek az éjszakában? Mesélhetnék, hogy tegnap is 2 társunkat verték meg az éjszaka. Meg kell szűrni a bandát végül is. Kezd alternatívasodni az egész. Milyen a közönség? Látható, legjobb recept, jó közönség, jó zene, jó zenekar. Minek neveznéd ezt a stílust? Leginkább az élő zenes stílus, aminek azt hiszem egy teljesen önálló és egyéni hangulata van. Hogy érzi magát egy tinédzser a nagykörösi éjszakában? Nagyon jól. Nem veszélyes ma egy fiatal lánynak az éjszakában? Hát eléggé, főleg, hogy nem idevalósiak vagyunk. Honnan jöttetek? Kecskemétről. Na, Kecskemétre meg elmennek a nagykörösiek. Hogy van ez? Hát ízlések és pofonok. Ez Nagykörös a legjobb hely. Rock and roll. Milyen divat szerint öltöztél fel? Nem tudom. Ti hippik vagytok? Ne. De úgy öltöztök, azt tudják. Hát nem egészen. Mi a különbség például a hippi öltözék és között az öltözék? Azok, hogy ők nem fürdenek, és mi fürdünk.